Ki? Igen, aha. Ugye a hátra felé egész járnak. Mit szeretnél? Ez a végén van ilyen egész nagy. És engem visszaküldtek. Volt a Lajka. Ja, meg majmot is küldtek. Nem mióta játszatok? Na jó, de azért én örülök rá, hogy kiküldenek egy kutyát majd túlélni, és csak utána kell menni. Kiküldenek egy kiküldje, lehet, hogy nem is lehet túlélni. Ott volt az árkádően bemutatva. Leonel. Nem a ilyen őrökre, hát meg régebben ilyen űrös dolgok, hogy milyen eszközök vannak, meg mik vannak. Megvan az X. Csak akarom ezt látni, ha valaki utalért. Siesség! Sietek. De az azt jelenti, hogy pont ide lép. Nem, a megelőz az is ért. Akkor melyik? Hát akkor te is hátrafele mész a tovább. Háló, megint a odafordja a háló, és ennyi az egész Az nem ér, végigmegy az összesen, és még nem kapjuk. de az annyira könnyű. Mennyi? Tehát ezt fogja meg. Na jó, de szigetelni. Tehát a hidegtől szigetelni a vákum. De mi nem hagyjuk. Kettőször. Emeljön, nem? Emelj ki már. Én kimaradok egyébként, hogy valaki még... Bocs. Beadok. Milyen kvíz szeretnél? Legyen is milliómos? Igen. Nem, most 3 van. Mit mondott Pilátus, amikor Jézust a tömeg elé vezette? Az veszi rá az első követ, vagy íme az ember, vagy ha megdobnak kővel, vagy ismerd meg önmagad. Fú, az első az mi volt? Az veszi rá az első követ. Az első. Nem, azt mondod, hogy íme az ember. Íme az ember. Ó, nem kapsz semmit, sajnálom. Nem baj. Van egy biztosítás. Nekem semmi. Neked nincs semmi minek? Egy biztosítást adok szívesen. Ja. Szerintem annyira nehogy. Ajjajjajjaj. Neked ne jut. Mász Isten. Miért délután így elveszünk? Zául sokan vagytok. Az élet ilyenkor nem segít velem itt? A forgási Nem, ez a pénz. Ez pénz. Mennyit ér az élet? Egyet. Ja, egy dolog. Tehát, hogy egy ilyen, még egy minden egy. Nekem is. Aztán. Most akkor én már jöhetek. Már izolni lesz ideg. Most már hülyeséget. És eladod? Persze. És